Normális ember, ha éli az életét, természetes, hogy érintkezik olyan kisebbségekből származó emberekkel, akik mások, mint mi vagyunk. De én azt gondolom, hogy ebből nem kell ügyet csinálni, hanem egyszerűen élni kell az életünket. Éppen ezért én nem nézem meg soha, hogy valaki roma vagy néger, vagy milyen módon különbözik tőlem, mondjuk a bőre színe, vagy más rasszba tartozik, hanem én azt nézem, hogy milyen ember. Én azt kell, hogy mondjam, hogy ez az én életemben tényleg nem létezik. Vannak roma barátaim. Nagyon sok gyermekjóléti szolgálatnak segítek, ha kell fizikai munkával. Tegnap sajnos annak a jóléti szolgálatnak megszűnt az a helye, mert nem tudták fizetni tovább azt a lakást, és ahelyett, hogy kidobták vagy eladták volna ezeket az eszközöket, felajánlották szendrőládi roma családoknak, hogy a árvíz utáni nehéz helyzetben egy picit segítsenek rajtuk, és ezeket a berendezéseket pakoltuk tegnap a Nem adom fel alapítvány tagjaival, akikkel egyébként együtt zenélek, akik között nagyon sok roma van, nagyon sok Down-szindrómás fiatal van, és nagyon sok értelmi sérült. Szabó Timinek. Nagyon szép. Szabó Timinek? Nem, Szabó Timi. Ja, Zambó Jimmy, de már ő meghalt. Nem baj. Inkább azt mondom, hogy nem teszek mást, mint amit normális ember tesz, tehát hogyha szervezek egy koncertet, az mindig integrált, hogyha szervezek egy futballmérkőzést, az mindig integrált. Most is például egy integrált labdarúgás előadáson vagyok, azt fogom tartani néhány perc múlva, ami elsősorban arról szól, hogy hátrányos helyzetűek és épek együtt fociznak, és a futball az a liazon, ami összeköti a különböző embercsoportokat. Tehát én azt gondolom, hogy semmi más nem kell csinálni, csak nyitott szemmel, nyitott lélekkel járni a világban.